Goodbye, motherfucker! Önmagunkét létezést azt gondoljuk, hogy akkor vagyunk önmagunk, amikor kitaláljuk azt, hogy kik is vagyunk valójában, beveszünk különböző rendszereket, végigjárunk utakat, és azt gondoljuk, hogy na, akkor majd a végén jól megkapjuk, hogy ezek vagyunk, vagy beilleszkedünk egy családi modellben, és anyuka lehetek, vagy különböző kulturális szokásokhoz, vallásokhoz, és azt gondoljuk, hogy ez jelenti azt, hogy önmagadként létezés. Nekem önmagamként létezés az, amikor már nem bántalmazom magam, és amikor elkezdem a jövőt teremteni. Nem eszmékkel, nem gondolatokkal, nem érzelmekkel, nem azzal, ami a világ rám akar vetíteni, hanem egyszerűen kérdésekkel. Ki lehetek ma, és milyen csodálatos kalandjaim lehetnek. Mi az, ami én vagyok, és milyen jövőt tudok létrehozni a világban. Sokszor megpróbáljuk kitalálni a jövőnket, hogy milyen is legyen a jövőnk, és hogyha a jövőnket sikerül teljesen szépen leírni, hogy olyan legyen, akkor majd megtaláljuk önmagunkat. Mi van, ha ez nem segít neked? Mi van, ha ez abszolút nem az lesz, és mi van, ha mindig van egy jobb verzió? Mi van, ha felteszel egy kérdést, olyan verziót kapsz, amit elképzelni sem tudsz, ami túl van ezen a valóságon. Olyat, amit még senki nem csinál. Mindenhol, ahol a múlton gondolkozol, vagy azon azt próbálod megérteni, és azt gondolod, hogy ha majd mindent megértettél, és mindent rendbe raktál, és mindent tökéletes lesz, na akkor leszel önmagad. Mi van, ha ez nem igaz? Mi van, ha akkor rengeteg energiát teszel a múltban, és még mindig hatással lesz rád a múlt? Mi van, ha hagynád ezt az egész múltat, és elkezdenéd a jövőt teremteni? Minél inkább a jövőt elkezded teremteni, annál kevesebb lesz a hatása rád a múltból, annál kevesebb emlék fog feljönni. És igen, lehet, hogy feljönnek dolgok. Igen, lehet, hogy lesznek kényelmetlen napok. De mi van, ha minden nap azt kéred, hogy több ajándékot hozzon neked a jövő, minden nap elindulsz a jövővel, és egyszer csak létrehozunk valamit, amit még elképzelni sem tudunk. Sokáig azt gondoltam, hogy szinte soha nem voltam önmagam, soha nem volt semmi, amikor igazán önmagam lehettem, mert próbáltam segíteni embereknek, próbáltam elvárásoknak megfelelni, próbáltam mindig valamit csinálni, amit mások kivetítettek rám, amit elhittem, hogy ha nekik teljesítem ezeket a kivetítéseiket, akkor talán majd önmagam leszek, és talán majd tartozhatok valahova. Elhitették velünk, hogy ha önmagunk vagyunk, akkor az önzőség. Mennyire önző az, ha valaki tőled azt kéri, hogy ne legyél önmagad? Mi van, ha önmagadnak lenni, az nem önzőség, és nem azt jelenti, hogy csak magadnak kérsz dolgokat, vagy csak magadnak teremtesz dolgokat, hanem egy jövőt teremtesz mindenkinek. Csak magadon keresztül tudsz teremteni, de magadnak és mindenki másnak is. Amikor önmagunk vagyunk, nagyon sokszor ez azoknak a szeretteinknek, akik megszoktak minket valahogy, nem fog tetszeni. Ha te egyre többet választasz önmagadból, lehet, hogy nagyon sok ember azt fogja mondani, hogy Úristen, te mit csinálsz? Te nem az vagy, aki vagy? Úristen, te rossz úton vagy, jó, vigyázzál magadra, itt valami gáz van, biztos, hogy rosszul csinálsz valamit. Mi van, ha akkor kezded el igazán csinálni? Mi van, ha akkor kezdesz el igazán létezni? Mi van, ha lesznek olyan emberek, akik esetleg el fognak hagyni, de tudd, ez az ő választásuk. Ha te hajlandó vagy totális invitálás lenni a világnak, lehet, hogy csak egy ember fog veled menni. De mi van, ha az az egy ember, akinek hozzájárulás vagy ahhoz, hogy megváltoztatod az életét, és megváltoztatod a sajátod, a legnagyobb ajándék, amit tudsz tenni a világban.
Önmagamként létezni az azért azt jelenti, amikor egyre kevesebbet foglalkozom azzal, hogy bántsam magamat, egyre többet foglalkozom azzal, hogy milyen jövőt teremthetek, tudom, hogy lehet jobb, tudom, hogy lehet könnyebb, és választom azt, hogy könnyű legyen. Ebben a valóságban nem sokan választják azt, hogy könnyű legyen. Ha neked valami nem könnyű, az problémákat hozol létre, és a problémákkal nehézséget hozol létre a testedben, a pénzügyeidben, az életedben, a kapcsolataidban. De ha valójában te önmagad vagy, akkor minden könnyű. Ez lehet, hogy túl egyszerűnek hangzik, de játsz vele, tedd fel a kérdést, ha minden nap többet kapnék önmagamból, úgy, hogy azt még én sem tudom megállítani, akkor mit hoznék létre a jövőben?